hely, ahol a hagyományok életre kelnek, hiszen a Magyarországon élő szerbek fellegváraként legfontosabb feladata a szerb kultúra ápolása. A Julianus naptár szerinti karácsonyra kicsit többet kell várni, de ünnepi tradíciói így is lelkünkig hatolnak. 2025. január 6-án az ortodox karácsony szentestéjén a család és a barátok közös útra mennek a közeli erdőbe. Küldetésük nem mindennapi. Kivágni azt a tölgyfát, amely este a fény, az összetartozás és a hit jelképévé válik. Dobar dan, badnjači! Čestiti Božić! Estéhez közeledve a templomkert csendjét lassan megtölti az ünnepi készülődés. Felállítják a fát, és minden készen áll az esti szertartáshoz. A kivágott tölgyfa galljainak elégetésével a lángok fellobbannak, fényük beragyogja a körülötte gyülekező közösséget. A tűz, amely beszélgetések, emlékek, jókedv és reménység születésének forrása, egyben a Jézus Krisztus születésekor gyújtott melegítő tüzet is jelképezi, emlékeztetve mindenkit a megváltó világosságára és szeretetére. Desk az élő néphagyományok faluja. Tánc és népzene tölti be a kultúrházat, a ritmusok összefonódnak a generációk emlékeivel. A Bánály gyűjtemény Desk büszkesége. A kiállított öltözetek, képek és tárgyak mind egy-egy rég elfeledett történetet mesélnek el. A múlt és a jelen itt kéz a kézben járnak. A szerb viseletek igazi különlegessége a ruhadarabokat ékesítő finom arany, ezüst hímzés, amely generációkon átívelő örökségként maradt fenn, megőrizve a múlt szépségét és mesterségbeli tudását. A hagyományok életre kelnek, a történelem és a jelen együtt ünnepel. Desk, ahol a múlt és a jövő egy ritmusra dobban.